A széchenyiek körében régi hagyomány, hogy minden év pünkösdjén a férfiak gyalogosan zarándokolnak el Szentkútra, és teszik meg a nagyjából 30 kilométeres utat. A zarándoklat különlegessége, hogy csak férfiak, illetve fiúk vágnak neki, hogy a Cserhát dombjai között haladva pünkösd vigíliáján, vagyis szombaton délután a Nemzeti Kegyhelyre érjenek. A Széchenyi Ferences templomból indulnak a Nemzeti Kegyhelyre, és másnap visszafelé is megteszik az utat. A széchenyiek gyalogos zarándoklatának már országos híre van, több messze vidékről érkező zarándok is velük tart, illetve a környező falvakból is csatlakoznak hozzájuk. Pontosan nem lehet tudni, hogy a széchenyi férfiak körében mikor alakult ki ez a szokás, de gyökerei minimum a török hódítások koráig nyúlnak vissza. Nagy András ferences atya, a kolostor egykori házfőnöke megírta a Széchenyi rendház történetét, és a műben több helyen is utal a Szentkúti zarándok útra. Széchenyi költőnője, Ferenczy Teréz a 19. században versében örökítette meg a búcsújárást. A II. Világháború utáni kommunista diktatúra egyházüldöző politikája ellenére a széchenyiek, ha kisebb számban is, de továbbra is megszervezték a zarándoklatot. Napjainkról elmondható, hogy a város élő hagyománya a férfiak Szentkúti zarándok útja, amely 2022-ben megkapta a Nógrádi Cum díjat.